Zell Zoltán, a nagyra vágyó felhőcske. A kis fűszálak sóhajtoztak. Jaj, de szomjasak vagyunk. A virágok is egyre csak azt mondogatták. Csak egy csepp vizet! Csak egy csepp vizet! A fák is majd elepettek egy kis esőért. Erdőn, mezőn, a rögös föld azt sóhajtozta. Ó, ó, csak esne egy kis eső! Mert hetek óta olyan nagy szárasság volt, hogy a föld megrepedezett. Egyszer csak honnan, honnan nem, két kis felhő tűnt fel az égen. A virágok, fák megkönnyebbülten sóhajtottak fel. Felhő! Nem sokára vége lesz nagy szomjúságunknak! Igen ám, de amint a két felhő meghallotta ezt a nagy ujjongást, egyszerre olyan büszkék lettek, hogy nem tudták elég magasan hordani az orrukat. Éppen egy szántóföld felett lebegtek, s a vetemények sóhaja felhallatszott hozzájuk. Hallod, hogy vágyódnak utánunk? Kérdezte az egyik. De a másik sértődötten ezt mondta. Csak nem gondolják, hogy rongyos krumpli levelekre pazarlom csillogó esőcseppjeimet. Gyorsan tovább ribbentek. Most egy búzatábla fölé értek. Felhőcskék! Felhőcskék! Öntözzetek meg bennünket, mert elpusztulunk! Könyörögtek a búzakalászok. De most már a másik felhő is épp olyan kevélyen válaszolt. Dehogy pazaroljuk szép esőcseppjeinket rongyos búzatáblákra! Megint tovább ribbentek, s arról álmodoztak, hogy valami világszép virág levelén hintálják esőcseppjeiket. Bársony levele legszélére hullok, és onnan nézek szembe a napsugárral, mondta az egyik felhő. Az én esőcseppjeimet, ábrándozott a másik, a leggyönyörűbb virág szirmára hullatom majd. A legnagyobb és legfényesebb esőcseppem lakik majd a szirom közepén, fényességén lepkék és méhek csodálkoznak majd. Így beszéltek, és észre sem vették, hogy a falu határához értek. Alattuk egy árok volt. A füvek és az árokparti virágok felsóhajtottak hozzájuk. Felhőcskék! Felhőcskék! Itassatok meg bennünket! Meg mit nem gondolnak ezek az ágról szakadtak? Méltatlankodtak mindketten. Az országúti fák is feléjük sóhajtoztak. Álljatok meg, kis felhők! Öntözzetek meg bennünket, mert nagyon szomjasak vagyunk! Kisebb gondunk is nagyobb annál! Mondták dőfösen a felhők, és tovább szálltak. Végre egy gyönyörű szép kertbe értek. Szebbnél szebb virágok ékeskedtek itt. Örültek is a felhők. Jó helyen vagyunk már, mondogatták egymásnak. Egyiküket egy szép halványsárga virágot nézett a magasból. Ez aztán a szép virág. Hogyan hasonlítható ez ahhoz a kék haragvirághoz? Mondta fityválva a másik. Valóságos illatbarlang a belseje. Talán megegyeztek volna, ha csak ez a kétféle virág lett volna a kertben, de volt ottan sok más is. Piros, lila, rózsaszín, fehér és hányféle változatban? Ez volt a vesztük. Mert sehogy sem tudták kiválasztani a legszebbet. Addig tanakodtak, addig vitatkoztak, míg egyszer csak nagy szél kerekedett. A nagy szélből nagy vihar lett. A vihar meg úgy felkapta a két kis felhőt, hogy azt se tudták, hogy élnek-e vagy halnak. Bizony, egy szempillantás alatt elrepítette őket a szépséges kertből a gyönyörű virágoktól. A vihar nem törődött azzal, hogy a világ szép virágszirmán akarták csillogtatni esőcseppjeiket. Felkapta őket, és a hetedik határon is túl egy rögös út felé vetette. Nem volt itt egyéb görönynél, kórónál. A vihar meg úgy tombolt, hogy gondolni sem mertek arra, hogy visszakerülnek valaha a gyönyörű kertbe. Bizony. Le kellett mondaniuk arról, hogy a világ szép virágszirmán ragyogjon esőcseppjük. Ezen való bánatukban olyan sírásba kezdtek, hogy a göröngyök nem győzték inni a könnyeiket. Így járt a két nagyra vágyó felhőcske, mert nem itatták meg a szomjas füveket, fákat, virágokat, sárrá váltak. Emléküket nem őrizte sem rét, sem mező,
de még a zöldellő árokpart sem.